Fancsikóékat először 1951-ben találtam ki. Egy szék a fal felé fordult. A karfán a fehér festék fölrepedezett, mintha megsértődött volna. Álltam a széken, és három szót sejpegtem a világnak. Fancsikó, Kalokagatija, Pinta. A három szó, mint három üveggolyó elgurult, s a felnőttek, ha volt idejük, mosolyogtak. Pedig én azt hiszem, hogy ezek a történetek már akkor bent voltak a szép üveggolyókban. Fancsikóval és Pintával évekig éltünk együtt, mint elválaszthatatlan jó barátok, okos és lusta, buta és lelkes kisrácok, akik időnként mesélnek, hazudnak, leteremtik a szülőket, ha kell, megalázzák őket, ha kell, megsimogatják az arcukat, mindezt azért, hogy egyensúlyban tudjanak két életet tartani, mert erre a felnőttek a sok mindenféle elfoglaltság miatt nem képesek. Fancsikóik a barátaim voltak. Noha nem mások ők, mint akkori gondolkodásmódom, vágyaim és erőfeszítéseim két pólusa. Mostani tudásom torzításában és tudatlanságom fényében.